sportosat. Híradónk vendége Alpár Gábor, többszörös magyar gokartbajnok, valamint Kovács György, amatőr gokartbajnok. Szervusztok, üdvözlöm benneteket. Az, hogy itt vagytok, ez azt jelenti, hogy véget ért a gokartbajnokság. Így van? Így van. A 2019-es. És úgy lett végig, hogyan ezt terveztétek 2019 márciusában? Például Alpár Gábor. Nagy reményekkel álltam az idei szezon elé, és nagyon jól sültek el dolgok, de voltak csalódások is azért, de hát ez együtt jár. Tehát én azt, hogy lehetett volna szebb is a végeredmény, de nem vagyok elégedetlen a teljesítménye. Mire gondolsz itt? Hát ugye Vácon, a Kovács Gyuri által szervezett Váci Gokárt bajnokságban, ott nagyon kiélezett volt egész évben a csata, és hát a srácok megnehezítették azért a dolgomat, és nem volt olyan egyértelmű, hogy kié lesz a bajnoki cím az év végén, de hát a szezonnak a utolsó harmada az nekem jött ki jobban, illetve hát tényleg próbáltam oda tenni magam, és nagyon fontos volt, hogy a srácok ugye azért attól lett értékes az eredmény, hogy tényleg mindenki szerintem a maximumot próbálta hozni a bajnokságon belül, tehát nem volt olyan egyértelmű, hogy én nyerem meg a formula kategóriát, vagy akár a 95 kilós kategóriát. Így van. Tulajdonképpen most már hétszeres? Igen, hát ugye... Látszik akár bajnok vagy? Amióta Gyuriék szervezik ugye ezt a Pest megyei bajnokságot, azóta én szinte mindig elindultam 2015-től. De jó, hogy itt vagy, Gyuri. Nem mondom miért, mert figyelj, de mert hogy van az, hogy azt mondja, hogy 2019-ben Alpár Gábor indult 50 versenyem. Ebből 41-szer dobogós helyem végzett. Most nem is mondom a többit, hogy hol. Mi az a plusz, amit neki tudtál biztosítani, mint helyi rendező, amivel ő ilyen felényesen tudott kokártozni? Mondom még egyszer, tehát 50 versenyből nem, hogy 41-szer végment, 41-szer dobogós helyen végzett. Nagyon jók ezek a statisztikák, mert én nem, egyáltalán nem követem, legalábbis a versenyzőkét. Akkor most már nem árt odafigyelni ezek után. Így van, így van. Hát azt kell, hogy mondjam, hogy Gabi majd, hogy nem profinak számít már az amatőrök között. Úgyhogy hát az, hogy én mit tudtam hozzátenni, igazából én, mint szervező és vezetőbíró, én nagyon sokat nem tehetek a versenyzőkért, mármint úgy, mint mondjuk, hogyha barátok vagyunk. Ezért is egyik nagyon nehéz feladatom, ez, hogy külön válasszam azt, hogy ezt a baráti kapcsolatot, esetleg családi kapcsolatot, apósom is szokott indulni a versenyeken, és a vezetői munkát, illetve ott a bírói munkát. Nagyon nehéz. Át kell kapcsolni egy kapcsolót magamban. Legfeljebb csak akkor kell neked úgymond közbeavatkozod, ha lögdösödés van, ha egymásnak mennek, vagy... Hát mi Vácon nagyon komolyan vesszük a sportszerű szabályos versenyzést, tehát mi már verseny közben jelezzük a versenyzőknek, hogyha valami nem tiszta és nincs rendben, tehát szabálytalan volt kvázi. Mondjuk ez Alpár Gabinál pont nem jellemző. Tehát, de ő megy elő, aztán végül senki, tehát nincs kivel konfrontálódnia. Van, tehát nagyon élesek a versenyzők, nagyon élesek a versenyek, nagyon jó kis versenyek vannak, és nagyon közel vannak egymáshoz. De Alpár Gabi pont az, aki nagyon tudja a határokat. Hogy mi az a határ, ami belefér, szerintem már ismer is annyira engem, illetve van annyi rutinja a Váci pályán, tehát 2015 óta versenyzel. 15 óta, én 14 óta, tehát majdnem egyszerre kezdtünk Vácon. Azóta sír a Linda nevű lova, csak úgy halkan megjegyzem. Köszönöm. Igen. Olyan ritkán látogatja? Igen. Nem is látogatja, ha maradjunk ennyibe, úgyhogy igen, ennyi, igen. De viszont hát ugye valamit valamiért, ugye? Igen, igen. Két oldala van a dolognak. A gokartpályán tökéletes szint az a teljesítmény, amit letesz. Úgyhogy... Benzingőz megcsapta nagyon. Abszolút. Igen. A lóerő fontos. Sőt, most már a gyerekeket is egyre jobban teljesítenek ők is. Neked is rengeteg kupát serleged van, ha jól tudom. Van egy pár. Most nem tudom, ez mennyire hangzott szerintem, de igen. Egyéniben ez azt jelenti, hogy versenyzőként is azért ott voltál a... Igen, 2010-ben kezdtem el versenyezni, 2009-től gokartozom. Ilyen hobbi szinten indult, aztán 2010-től elkezdtem versenyezni egyéniben, és szépen lassan lépcsőről lépcsőre, lépés haladtam előre. 2013-ban lettem bajnok egyéniben. Aztán volt egy kis visszaesés, kevesebb versenyeken indultam, már nem volt annyira nagy a motiváció, kihagytam sok versenyt, egy jó pár szezon, elkezdtem csapatban többet versenyezni, úgyhogy inkább a csapatversenyek azok, amik vonzóbbak voltak, és 2017-ben lettem csapatban is országos bajnok. Úgyhogy igazából a gokartos múlt megvan,
De 2014 óta inkább Vácon, mint szervező, versenyszervező és oktató, gokartoztató tevékenykedek. Mennyire van egyáltalán utánpótlás nevelés? Vagy lehet egyáltalán a gokartban utánpótlás nevelésről beszélni? Abszolút mértékben. Nagyon sok tehetséges fiatal gyerek van, igazából a felnőttek, tehát akár Apál Gabira, de sorolhatnám a neveket, felnőttek, én is felnőttként kezdtem meg gokartozni. De gyerekeknél rengeteg tehát van. Tehát magyarul az utánpótláskorú versenyző, aki oda megy úgy, hogy még soha nem ült gokárban. Mindegy, hány éves? Nem feltétlenül. Legtöbben úgy jönnek oda Vácra, hogy még nem ültek gokárban, tehát 6-7 évesen. A gokartiskolánkat, a nyári gokartiskolánkat úgy kezdik általában, hogy még nem ült gokartban, vagy csak egyszer-kétszer kipróbálta, megtetszett neki, és akkor volt ez a lehetőség, hogy van ez a lehetőség, hogy nyári gokartiskola, és eljön egy kezdővel, igen, és elkezd ezzel foglalkozni komolyabban. És mi ebben segítjük. Régebben az volt, nem tudom mennyire most így van, hogy akik tele voltak energiával, gyerekek, azok mentek elsősorban ilyen sportágból, aztán mentek is tovább, máshol kötöttek ki, máshol, más sporták, stb. Most mi a helyzet, illetve hogyha ez a helyzet, mennyire lehet őket megfogni, megtartani, illetve helyes mederben tartani ezeket, akik végülis tele vannak energiával, igen, azért vannak ott. Igen. Ez korosztály kérdése, tehát a 6 és, ez csak egy körülbelüli szám, a 6 és 10 év körüli korosztály, vagy közötti korosztály, az nagyon hektikus tud lenni. Tehát nagyon, nagyon nagy lelkesedése, nagyon nagy elánnal kezdi, és aztán van olyan, hogy egyik pillanatról a másikra, itt már hihetően a foci érdekli, vagy a vívás, vagy bármilyen más sport, vagy egyáltalán semmilyen sport, számítógép, vagy bármi. A 10 év felettieknél inkább azt tapasztalom, hogyha elkezdi, és nagyon megtetszik neki, és megvan a motiváció, megvan a segítség, megvan minden, ami kell hozzá, akkor azt nagyon-nagyon magába tudja szippantani, hogy te fogalmaztál, megcsapja a benzingőzt, és onnantól kezdve folyamatosan nyomják. És hát ugye itt a gokart iskolán kívül utána ugye versenyeken is tudnak indulni, tehát még külön szervezünk gyerekversenyeket is, és utána, hogyha még tovább lép, akkor felnőtt versenyeken. És van-e innen további út? Elmondom miért, mert anno annak idején próbálkozott egy-két jókereső szülő azzal, hogy a gyerekéből gokárton keresztül Formula 1-es pilótát fog majd nevelni. Szélsőséges, tudom, de mennyire működhet akár a Váci Gokár Klubnál is? Pontosan ez, hogy valaki elkezdi 7 évesen nálatok, és akár a Forma 1-es pályán fogja beteljesedni a sportpályafutása. Nyilván értem a kérdést, hogy a Forma 1 van nagyon fókuszban, és a televízióban, és igazából, hogyha a Forma 1-et említjük, akkor mindenkinek egyből tudja, miről van szó. Mert ugye sokszor ugye megvolt az a visszacsatolás, hogy gokartosként kezdték. Igen. Tehát innentől kezdve Magyarországon minden szülő úgy gondolja, hogy gyerekként gokartos, és talán onnantól majd szépen eljuthat akár idáig is. Ez mennyire én nem életszerű? Nem szeretem az illúziókat rombolni, nem vagyok az a típusú ember. Ugye megkülönböztetünk amatőr versenyzést és profi versenyzést. Tehát, hogyha, és most jön az illúzió rombolás, tehát nekem a profi versenyző az, aki fizetésért csinálja. Tehát az amatőr, nekem amatőr versenyző az is, aki mondjuk egy versenygokartban ül, és versenyekre jár, és nem kap érte fizetést. Igen. Tehát itt megkülönböztetünk belgokartokat és versenygokartokat, egy négyütemű, kétütemű, de hogyha amatőr sportról van szó, akkor ez egy csodálatos hobbi, és nagyon jó sport, és nagyon, nagyon sok mindenre megtanít. Akkor ti, mármint most, hogy a Váci Gokart Klubra gondolok, itt a többes számban, akik ott vannak, vezetik, irányítják, működtetik, akkor ti csak és szigorúan a hobbistákért vagytok? Nem feltétlenül. Tehát azt tudni kell, hogy ez egy hobbi, és helyén kell kezelni a dolgokat. Tehát mi utánpótlást nevelünk, versenyeket szervezünk, mi azt szeretnénk, hogy jól érezzék magukat az emberek, a gyerekek tanuljanak. Itt elsősorban inkább a pedagógiáról van szó. Tehát, hogy a gyerekeket helyes útra tereljük. Tehát megtanítsuk nekik azt, hogy vannak szabályok, vannak ellenfelek, mire kell odafigyelni a pályán, nem csak egyedül vagy. Tehát itt az alapvető emberi értékeket próbáljuk kidomborítani. Nyilván ez egy játékos keretben, tehát mégiscsak a gokartozás az, amiért jönnek, mondjuk egy gokartiskoláról vagy egy versenyről van szó, de
Én azt gondolom, hogy előbb-utóbb majd, hogy nem mindenkinél a versenyzés, az amatőr versenyzés, ez véget ér, és utána jön majd jönnek a polgári, vagy a más jellegű dolgok, az élet, amiben nagy segítséget tud nyújtani a versenyzés. Tehát ezt én is elmondhatom magamról, szerintem Gabi is elmondhatja, hogy bár felnőttként kezdtük, nekünk nagyon, szerintem nagyon sokat adott, és nagyon sokat tudtunk fejlődni, mind emberileg, mind nagyon sok más szempontból, és a gyerekeknél szerintem ez hatványozottan igaz. Tehát a gyerekeket, hogyha megtanítjuk arra, hogy tisztelni kell egymást, és helyén tudják kezelni a versenyzést, tehát nem arról szóljon a versenyzés, hogy minden áron a győzelem és nincs más, csak a győzelem vagy a halál, akkor már szerintem jó eredményeket értünk el. Gabi, azt mondták itt, hogy te már kinőtted már ezt a amatőrt versenyzést. Kinőtted? És ha kinőtted egyáltalán innen, hogyan visz az út, akár neki, vagy akár úgy általában többieknek a profizmus felé, ahol már pénzt kapnak ezért? Hát az a helyzet, hogy én mondtam, hogy addig fogom csinálni ezt a gokálsportot, amíg több örömet okoz, mint csalódást. És ugye pont a Váci Gokárt Egyesületnél ugye pontosan olyan neveltetésben részesülnek a gyermekeim, mint a sportszeretet, a sportpszichológia, stb. Ugye tisztelet az ellenfeleknek, ugye a szabály. De ugye téged is nevelnek, azért nem csak a gyerekek. Engem is, igen. Hát ilyenkor kicsit bánom, hogy az én időmben, amikor én voltam akkorák, mint most a fiaim, akkor ez még nem volt ennyire napirenden. Tehát így egy kicsit hátrányban vagyok, de én 40 évesen kezdtem, tehát én örömmel csinálom, és ugye Gyurival is, amikor csak lehet gokártba pattanunk, egymással nagyon jókat csatázhatunk. Jó, tehát akkor nem akarsz innen feljebb lépni? Úgy mondom, hogy a illúziót nem akarok kergetni, hogy Forma 1-es pilóta lehessek, de a vágyak között azért szerepel egy-két olyan dolog, amit a gokártból egy picit, ha lehet feljebb menni, akkor nem leszek ellene a dolognak. De hát ez, mint beszéltük, ez pénztárca függő is, és ugye nem biztos, hogy a tehetség együtt jár azzal, hogy ugye az ember beülhet magasabb kategóriába, de hogyha a csillagok összeállnak, és van lehetőség, én biztos meg fogom lovagolni ezt a dolgot. Jó, akkor az mit jelent számodra, illetve mit jelenthet a többi gokarta számára, amikor meghívást kap valaki egy 24 órás gokart versenyre Olaszországban? Az azt jelenti, hogy felfigyeltek rá, tehát neki már valóban a profik között kellene működnie, vagy nincs semmiféle plusz jelentés ennek a dolognak, annyi, hogy kell a létszám és gyere. Én erre azt tudom mondani, hogy ugye ezt a gokart sportot én is ilyen autodidakta módon tanultam meg, és ugye Gyuri is hasonlóképpen nézte a jól menőket, ment a kilométer, tanulta a trükköket, meg a finomságokat. Ugye megtanul az ember védekezni, egyre több dologra figyelni, és ugye én is elég sok bajnokságot végigcsináltam a magyar piacon. Ugye lettek haverok, barátságok, lettek ellenfelek, vetélytársak, és ugye ahogy mentek a kilométerek és jöttek az eredmények, azért ugye az emberre felfigyeltek. És ugye egy-egy ilyen alkalom, mint ez a 24 órás jezolói gokárt versenyző, ez egy újdonság volt nekem, mert ugye átlagosan 20 percet szoktunk egy gokártba tölteni egy verseny alatt. Ez egy meghívásos, tehát arra nem te jelentkeztél. Így van, és én örömmel elfogadtam ezt a kihívást, és ugye ez egy jelzés is volt részemre, hogy úgy látszik, hogy van keresni valóm azért komolyabb mezőnyben is. Nyilván ez is egy plusz volt, egy élvezeti lehetőség. Ugye Gyuri az, aki talán Endurance-ban jobban otthon volt, mint én. Beszéltük is, hogy talán 2020-ban majd akár egy csapatot alkotva egy kicsit megpróbáljuk a többiek dolgát megnehezíteni a magyar piacon, gokártok, csapatok között, de én azt mondom, hogy új évben új kihívásokat keres azért az ember. De maradsz gokartba akkor? Maradunk. Én nagyon szeretem. És a így az amatőr? Amatőrbe. Hát a fiaimat terelgetem, hogy nekik még van hova gyorsulni. Belőlük lesz majd Forma 1-es pilóta. Hát, igen, és remélem, hogy fizetős pilóták lesznek. Egyébként tényleg, innen, hogyan lehet valakiből profi gokart versenyző? Mi kell ahhoz? A profi gokart versenyzőt úgy érti, hogy... Hogy mondta, hogy fizetés kap, igen. Hát én nem tudom, hogy van olyan egyetlen. Magyarországon? Aki gokart versenyzőként fizetés én kap, azt mondom, hogy... más kategória, magasabb kategória. Tehát itt nincs. Jó, csak már mondtad, hogy...
Elképzelhető, hogy van, én nem tudom, nem hiszem. Nem hiszem, hogy gokart verseny. Tehát a gokart, akkor az nálunk ma abszolút amatőr. Profinak hívják, mert ugye saját gokarttal nevezel, gokart csapatod van, ahol segítenek, szerelnek, mindent, tehát mögötted állnak, és nagyon kemény versenyek vannak, és nagyon ügyesek egyébként a srácok, tehát most ezt nem akarom, tehát nem degradálóan gondoltam. Nekik külön van egy bajnokságuk egyébként? Hát többféle típusú verseny van, ott is van országos bajnokság, meg egyéb más versenyek, de igazából külön választanám az amatőr gokartozást a profitól. Már csak azért is, mert egészen más gokartokkal mennek más pályákon, elég sok minden más. Az izgalmasabb lenne? Neked például. Ültem már versenygokartba, és így nagyon jó élmény volt. Ugye az első dolog, ami számottevő, az a sebesség különbség. Uh-huh. Én azt gondolom, hogy... Csak aki... hogy értsük, hogy itt mennyivel lehet menni, hát, ott meg mennyi? Pályától függően szerintem 60 km/h az egy ilyen végsebesség azokon a pályákon, amiket mi megyünk. Egy versenygokart mondjuk egy kecskeméti pályán ott 110 km/h is felgyorsul. Tudni kell, hogy ugye a bérgokártok között van egy bukókeret, ami ugye védi a kerekeket, védi a versenyzőt. Ugye a versenygokártoknál ez nincs. Tehát aki mondjuk oda keveredik egy versenygokártba, szerintem még inkább fokozottan igaz, hogy úgy tudjon versenyezni, hogy ne érjen hozzá a másikhoz, mert csúnya baleseteket lehet, csúnya sérüléseket uh-huh. lehet összeszedni. És hát azon kívül, hogy az ember sok pénzt áldoz erre, még pluszban összeszed egy-két komolyabb sérülést, az nem biztos, hogy jó. De egy lépcsőfokkal följebb van ugye a dolog. Akkor azért nem lovagolsz, most már értem. Sérüléstől félsz, igen? Hát igen, az egészség az fontos. Akkor te itt élvezed, itt jó, mert viszonylag biztonságos keretek között lehet menni. Vagy már olyan? Lehet olyan, hogy amatőr bajnokot a profi bajnokok kihívnak, vagy valami hasonló jellegű volt már, vagy esetleg fontoljátok? Szerintem gyakran előfordul, hogy profi gokart versenyző, tehát a két ütemű gokart tok világából beülnek az amatőr versenyekbe, uh-huh. és szerintem fordítva is. Van olyan, aki szerintem párhuzamosan mind a kettő tűzi. Uh-huh. Nagyon nehéz erre jó választani. Én ugye az amatőr versenyzésben sokkal inkább ott vagyok. Tehát én 2014 óta szinte majdnem minden nap bélgokartpálya közelében jövök ki a Vácon. A profi kétütemű gokart versenyen viszonylag keveset vagyok. Voltam egy-két versenyen, mármint nézőként, versenyzőként nem. Tényleg annyi, hogy amit Gabi is említett, hogy ugye nincs ütköző keret a két ütemű verseny gokartokon, az sokkal inkább hasonlít a formula kategóriához. Uh-huh. Ebben a tekintetben az, hogy a sebesség egészen más, és jó, sokkal jobban oda kell figyelni, és tisztában lenni azzal, hogy ott van a többi mellettem. Tehát ott, hogyha hibázik az ember és összeérnek, akkor elég nagy problémák szoktak lenni, akár csak a Forma 1-ben. Mondjuk a bélgokartoknál, vagy az amatőr gokartosoknál, ugye az ütköző keret kicsit olyan, mint a karosszériás autóknál, uh-huh. hogy egy picit összekoccanak, nincs nagy gond. Egyrészt védi a versenyzőt is, meg hát a technikát is. Tényleg nem is volt sérülés semmi most ebben az évben? Hál' Istennek egyikében sem. Hál' Istennek lekopogom, hogy nem volt ilyen probléma még egyáltalán. Hát, nagyon odafigyelünk egyébként a biztonságra, úgyhogy ebben is kiemelkedünk. Évente mennyi új versenyző jelenik meg nálatok? Akik tisztán versenyek. Akik szeretnének szállni. Persze megismerkedni először a sportágotán, meg amatőrként versenyezni, ugye a Gabiék is. Hát, hogyha az éves átlagot mondanak, új versenyzők azért egy 10-15 versenyző. Hát, nagyon nehéz átlagot mondani, egy 10 versenyzőt azt mondanám, hogy akik újak. Mindig van egy éve mindig van egy, kis, van egy kis plusz, aztán inkább azt mondanám, hogy van egy kemény mag, aki évek óta jár versenyezni, és ez a 15-20 versenyző, tehát egy ilyen, mi egy viszonylag kis bajnokság vagyunk, kis helyi versenypálya, és igazából tényleg egy baráti jellegű ez az egész. Úgyhogy vannak újak persze. Igen, tehát azt kell, hogy mondjam, majd, hogy nem baráti összeröfenés, én logok ki egy kicsit, meg egy jó pár, akik ugye szervezők vagyunk, mert lehet barátkozni, csak aztán, hogyha ugye mondjuk büntetése kerül a sor, vagy komolyabb szankciókra, akkor volt már ebből félreértés, hogy igen, a versenyen kívül barátok vagyunk, vagy jó ismerősök, vagy ismerősök, viszont versenyben, meg verseny után én vagyok a bíró, meg a versenyző. Az mennyire rossz, hogy mindenki ismeri másikat? Tehát tudja, hogy ki hogy vezet. Ez egy
nagyon jó dolog. Ugye a versenyzés kapcsán nagyon fontos, hogy nem mindegy, hogy ugye kimegy előtted. Hogyha nem az élen mész, és benn vagy a szendvicsbe, tudhatod azt, hogy az illető fog-e helyet hagyni, hogyha bemész mellé, vagy nem. Uh-huh. Általában, hogyha szokott lenni egy kis nézeteltérés mondjuk egy-egy verseny kapcsán, az mindig abból van, hogy ugye jött egy új srác, vagy egy kevésbé rutinos, és ő úgy gondolta, hogy nem kell ott a helyet meghagyni, viszont Szabó Danit tudnám említeni, akivel minden évben pingpongoztunk a bajnoki címért, ő mellé bátran bármikor be tudok menni, és tudom, hogy ha ott vagyok mellette, akkor fog annyi helyet hagyni, amennyit meg kell adni. Ez ugye a tiszteletnek is, meg ugye a szabályrendszernek is köszönhető. És ugye visszatérve még a Gyuriék által szervezett versenysorozatra, ugye én is megtanultam gokártozni, megtanultam gyors lenni, évről évre megtanultam rutinosabban védekezni, tehát mindig volt hova fejlődni. Viszont az idei évben a Gyurinak ugye voltak innovációi a bajnokság kapcsán, amik pluszban megmutatták nekem azt, hogy nem mindent tudok még a gokártozásra. Na, mit találták ki? Ezt mondja el a Gyuri. Igen, minden évben próbálkozunk egy kis újdonságot belevinni a versenysorozatunkba. Ugye nem csak versenysorozatunkban, egyéb más versenyek is vannak, különböző típusú jellegű versenyek. Hogyha a versenysorozatról, ugye a VGB-ről, a Váci Gokart bajnokságról beszélünk, akkor hát próbáljuk évről évre érdekesebbé tenni. 2020-ra is azért elég sok újdonságot tervezünk. Új gépparkunk már megvan. Egy kicsit a szabályokat fogjuk megint átvenni, illetve egy kicsit átformálni, kicsit érdekesebbé tenni, lehet, hogy egy kicsivel több olyan dolog kerül be, ami tényleg eddig idegen volt a Váci Gokart bajnokságban. Kis interjú, egy kis olyan jellegű dolog, ami tényleg szokatlan volt a Váci Gokart bajnokságból. Ugye a szabályokat azt minimálisan mindig szoktunk változni, hogy izgalmasabbá tegyük, egy kicsit ilyen forma egy jellegűvé, box kiállások, gumitaktika, tehát olyasmi, ami kicsit talán vonzóbbá teszi és érdekesebbé teszi. De a visszajelzések jók, úgyhogy általában a versenyzőknek tetszik ez a taktikai dolog a verseny között, nem csak vonatozunk, megyünk egymás mögött is, próbálunk szabályosan vagy nem szabályosan előzni, és valami kis pozíciót szerezni, hanem kicsit taktikázni, figyelni kell a többieket, mikor állnak ki boxkiállásra, mikor nem, visszaérek, nem, egy kicsit olyan forma egy hangulatot próbálunk belecsempészni. Ez még akkor nem volt, vagy 2020-tól lesz? Nem, ez már volt, a boxkiállások. Igen, 19-ben az egész szezon, ugye ebből a szempontból volt nagyon érdekes, hogy ugye az elsődleges újítás volt a Gyuri részéről, hogy nem a leggyorsabb kör számít az időmérőn, hanem a második leggyorsabb. Tehát fontos az, hogy ha konstansan gyors tudsz lenni, akkor ott tudsz lenni az élen. Viszont ha nagy a szórásod, akkor mész a szendvicsbe bele. És nagyon fontos volt az is, hogy ugye a boxkiállásokat tekintve ugye kategóriánként egy kötelező, megy egy extra boxkiállás, és ugye a gokart vácnál ugye a pályát azt be lehet látni. Lehet látni, hogy mondjuk a vetélytársad mikor állt ki a boxba, de azt nem tudod, hogy elrontotta a boxkiállást, vagy nem. Ugye bizonyos időt el kell tölteni a boxnál, amíg a lámpa zöldre nem vált, és ezáltal ugye én volt egy-két olyan bajnoki sorozat, amikor idézőjelben azt hittem, hogy extra kiállásért, az extra 4 pontért állt ki mondjuk a Steger Gabi, de kiderült, hogy nem, csak elrontotta a boxkiállást, és akkor meg kellett ismételni. És ugye ezeket az ember menet közben a saját stratégiáját is át kell, hogy dolgozza. Tehát én megtanultam még erre is figyelni, pluszba azon kívül, hogy az ember tudja, hogy ideális ív, féktáv, és akkor még próbáljon előzni is. Tehát, de köröket nem kell számolnod legalább. Nem, most már hál' Istennek van külső időmérő kijelzés is. De... Jó, mert akkor már így kicsit könnyebb neked már. Igen, igen. Mert 40 felett már tudod már számolni ezt is, meg azt is figyelni, ez már nem megy egyszerűen. Tehát a Gyuri az rengeteg dolgot hozott ugye a gokártos előéletéből, akár az Endurance kapcsán, amit ötvöz a Váci Gokárt bajnokságban, és ez mind szerintem ugye nagyon jó, és ugye a Forma 1-es pilóták jutott eszembe, hogy ugye a kormányon rengeteg dolgot tekergetnek, igen, amikor nem is tudom milyen tempóval száguldoznak, hogy még arra is van idejük figyelni. Nyilván, ha megvan a rutin, itt is a gokártban, akkor már tudsz plusz dolgokat is figyelni, megfigyelni. Sajnos időnk lejárt. Éppen ezért kérdésem utoljára azt feléd, Gyuri, akkor te jövőre maradsz ebbe pozícióban, mert most is voltál, vagy igen, fogsz versenyezni? Úgy tervezem, hogy Vácon maradok mindenképp. A versenyzés az egy érdekes kérdés. Az Endurance csapatversenyeken azon gondolkozom. Az egyéni? Az egyéni nem nagyon motivál. Az a helyzet, már egy jó pár éve így vagyok ezzel a motiváció, hogy itt a család is, meg a munka is azért elég komolyan
képbe jött, úgyhogy a versenyzésen nagyon idő sincs, energia. A motiváció is nagyon fontos, tehát azt mondom, hogy talán az sincs meg annyira, de a csapatversenyek azok még érdekelnek. Akkor maradsz, figyeled a versenyzőket. Igyekszem. Akkor, Igyekszem. És bünteted őket. Nem feltétlenül, csak ha szabálytalan. És akkor te jövőre, tudom, elfogadtad, mész Olaszországba, ugye? Így van ismét. Hát maradsz ugyanúgy, vagy súlycsoportot váltasz, 95 kilóba fogsz versenyezni most már, nem tudom. Igazán a 2020-as szezonban ugye biztos, hogy a Váci Gokárd bajnokságot csináljuk. Ugye mellette ezt az Endurance szerintem a 24 órás jezolóit is meglovagoljuk, és hogyha Gyurinak is úgy jön össze a dolog, akkor a Endurance-on egy csapatként elindulunk, és megpróbáljuk eredményessé tenni magunkat. De csak egy nap. A jezolói igen, viszont az Endurance bajnokság, azt hiszem, az 6 vagy 7 futamból álló sorozat Magyarországon. És abban be tudsz csatlakozni? Család engedi? Meglátjuk. Jól csinálta. Gyerekei jönnek, úgyhogy asszonynak mondja, hogy bocsi. Gyerekek miatt mennie kell? Így van. Egyébként nekem minden tiszteltem, Gabi, mert egyébként ugye én is felnőttként kezdtem gokartozni, akár csak ő viszont nekem már család volt mellette, igen. Tehát sokkal nehezebb az időt és az energiát úgy beosztani, hogy ez rendben legyen. Tényleg időnk lejárt. Nagyon röviden, két fiad hogy végzett? Ádi az második lett a bajnokságban, a saját súlycsoportjában, Dávid meg negyedikként végzett, tehát Dávidnak még van hova gyorsulni, Ádinak szintén. De ne bízz el magát, azért erős a mezőny. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönjük mi is a meghívást. További sportosat.